Most bemutatásra kerül eszközünk a fonálsugárcső. Először nézzük meg az eszköz kapcsolását. Az eszköz működéséhez szükséges először is egy 12 voltos fűtőfeszültség, amit innen kapcsolunk rá a katódra. Az izzókatódból fognak kilépni egy kb. 250-300 voltos egyenfeszültség hatására az elektronok. Az elektronok fókuszálását egy úgynevezett Wiener-féle henger végzi, amire negatív kb. 50 voltos feszültséget kapcsolunk. Ez fókuszálja a nyalábat, ez biztosítja azt, hogy egy vékony sugármenet áll rendelkezésünkre. A fonálsugárcső belsejében kisnyomású neongáz van, ez fogja ionizálni majd az elektronnyalát. A Helmholtz-féle tekercspár pedig külső homogén mágneses mezőt állít elő. A fonálsugárcsövünkkel alapvetően a fajlagos töltést tudjuk mérni. Fajlagos töltésnek nevezzük az elektron töltésének és tömegének a hányadosát, amit éppen emelkedünk. A mérés elve a következő. Homogén mágneses mezőben a Lorentz erő hatására körpályára kényszerül egy részecske. Ebben az esetben a centripetális erő egyenlő a Lorentz erővel, azaz m/v négyzet/r egyenlő b/r/v-vel, ahol ugye b/r/v a Lorentz erő. A sebességgel már is tudunk egyszerűsíteni, majd leosztunk m-mel, akkor az egyenlet ennek ezen az oldalon megkapjuk már is a fajlagos töltést. B-vel leosztva egy olyan fizikai mennyiségre jutunk, amiből már elvileg meg tudjuk határozni a fajlagos töltést. A B mágneses indukciót a Helmholtz-féle tekercspár adataiból ki tudjuk következtetni, a pályasugarat mérni tudjuk, feladatunk még a sebesség meghatározása. A sebesség meghatározására a elektronközismert gyorsító egyenlete szolgál. Az elektron mozgási energiára a gyorsító feszültség hatására tesz szert, tehát a mozgási energiája egyenlő lesz az elektromos mező munkavégzésével. Egy ilyen töltésen feszültség hatására észszerű munkát végez az elektromos mező, így jutunk a közismert gyorsító egyenletünkhez. Hát ebből kell V-t kifejeznünk, amit először úgy végzünk, hogy beszorozunk 2-vel, majd osztunk m-mel, végül négyzetgyökös vonunk. Na most, ha ezt beírjuk ebbe az egyenletbe, akkor újabb algebrai átrendezéseket kell végeznünk, hiszen m és e két helyen is megjelenik. Hát végezzük el akkor ezeket az algebrai átalakításokat. Azt mondja, beírjuk akkor először a B helyére ezt a négyzetgyökös kifejezést. Ugye itt lesz akkor B/r, és az egyenlő E/m. Hát most látjuk, hogy a négyzetgyökös kifejezés roppant kellemetlen, ezért négyzetre emelést végzünk. Akkor itt nyilván E négyzet. Itt akkor megjelenik egy elég ronda emeletes tör, amit azért egyből ilyen módon kezelünk, hogy egy közös tört hozzunk. Na most itt lehet látni, hogy a fajlagos töltés kifejezése kétszer is szerepel, egyszer első fokon, egyszer másodfokon. Ugye ezzel akkor tudunk egyszerűsíteni, és akkor azt fogjuk eredményül kapni, hogy 2U/B/r az egyenlő az E/m-mel. Persze nem feledkezünk meg arról, hogy a négyzetemelés során ezek a tagok, ha a négyzetre kerültek, tehát itt a nevezőben ezek négyzeten szerepelnek. Itt most már látjuk, hogy a fajlagos töltésünk akkor meghatározható ismerve a gyorsító feszültséget, amit itt tudunk majd olvasni, ismerve a pályasugarat, amit itt tudunk majd mérni, és a mágneses indukciót pedig a Helmholtz-féle tekercspár adataiból tudjuk meghatározni. Egyébként ez arányos lesz a tekercsben folyó áramerősséggel, és egy ilyen féltapasztalati képlet határozza meg B-nek az értékét. Fonálsugárcsövünk bekapcsolt állapotban jól lehet látni, hogy a katódból induló nyalábat a Wiener-féle henger fókuszálja,
de jelen esetünkben lehet látni, hogy a nyaláb egyenesen halad, hiszen a Helmholtz féle tekercspárra nem kapcsoltuk még feszültséget. Tegyük meg ezt is. Fokozatosan növelve látjuk azt, hogy az elektronyaláb eltérül, végül zárul a körpálya. Érdemes megfigyelni azt, hogy a mágneses indukció növelésével a pályasugár természetesen csökken, levezetésünknek megfelelően négyzetes arányosságot mutat. Mérést úgy végezhetjük el, hogy kiválasztunk egy jól definiált, jól látható körpályát, a Wiener-féle henger feszültségével próbáljuk a legélesebb, legjobban fókuszált nyalábot előállítani, majd ebben a helyzetben megmérjük a pályasugárnak az átmérőjét. A gyorsító feszültséget pedig a műszerre olvassuk. Most az idő rövidségére való tekintettel nem végezzük el a részletes mérést, pusztán az arányosságokra utalunk. Hogyha például csökkentem a gyorsító feszültséget, akkor jól lehet látni azt, hogy a pályasugár is csökken a képletünknek megfelelően. Ha növelem a gyorsító feszültséget, akkor a pályasugár is természetesen növekszik. De legélesebb kapcsolat a pályasugár és a külső mágneses mező közt van, nem véletlen, hiszen a fajlagos töltés ugye a B négyzetével fordítottan arányos. Ezeket a méréseket aprólékos gondossággal elvégezve a fajlagos töltés nagyságrendileg jól meghatározható, és egyben a mérésnek az elve, a mágneses mezőben való eltérítés jól demonstrálható.